A Mosonyi utca 1-es szám alatt található sarokingatlan hosszú ideje központi jelentőséggel bír a Seres-Tekler duó életében. A 90 négyzetméteres lakás legkésőbb 2009-től kezdődően a legkülönbözőbb tevékenységeinek volt a színtere. Az volt az érzet, hogy az egy nagyon komoly bázis. Itt volt szerkesztősége Tomcat és Blogin Bomba hírportáljának, de itt működött a Stekler-féle Zöld Párt, a Seres-féle Civil Mozgalom, konkrétan ide volt bejelentve a Seres-Mária Szövetségesei Párt. Ez egy kis sarki épület, és akkor abban volt egy kis iroda, a választás idejére teljesen felmolinózva, a választást követően pedig teljes mértékben kiürítve. De működött itt szendvicsgyár és kifőzde hajléktalan emberek számára. Azt tudom, hogy ott nagy edények voltak, hogy ott főztek kaját, az éhezőknek osztotta a Kata. És hova lehet bevinni az adományokat? Tehát ez a szervezés a szendvicsgyárba, ami az én otthonom itt a Mosonyi utca 1 alatt van. A 2018-as választások után pedig egy ideig Kálmándi Sándornak, a NET pártból meggazdagodó vállalkozó webshopjának üzlethelyisége is. A NAV az ingatlant 2019 őszén zár alá vette, egy 213 650 000 forint erejéig elrendelt vagyonelkobzás ügyében. Horváth Ádám vagyok, 36 éves, volt újságíró. 2000-es évek vége felé a Tomcat egy blogot vezetett, ami elég népszerű volt. Ez egy blog közösség volt tulajdonképpen. Több ezer ember követte ezeket. Rádióadást akár több tízezeren is meghallgattak, egy blogbejegyzést helyenként 100 000-en is követtek akkor. Ebben egy nagyon népszerű közéleti trollnak is nevezném akár, de egy közéleti szereplő volt a Tomcat akkor. Mindenkit szeretettel várunk békés tüntetésünkre pénteken, 4 órakor a Jászai Mari téren. Itt van velünk Stekler Ottó, a Zöld Párt elnöke. A Zöld Párt ugye nem állami támogatásra hajt. Mi vagyunk az egyetlen párt, ez is egy érdekes dolog, aki nem akar állami támogatást, mert úgy gondoljuk, hogy az a párt, amelyik nem tudja magát fenntartani, az egyszerűen húzzon el valahová. A Tomcat egy olyan személy, aki megmaradt az elveim mellett, és akire föl lehet nézni bárkinek. Én azt hiszem, hogy ő erre, mint olyan, nagyon alkalmas. Figyelemfelkeltő akciókat csináltunk. Ezek a Tomcat-féle kis akciók, marhára élveztem, mert végre volt, aki támogassa. Ez így bekerült a médiába, hogy van egy ilyen párt, aki hülyéskedik. Ugyanakkor ugyanez a párt véresen komolyan titkosszolgálati eszközökkel neki ment, és ebben nagyon komoly titkosszolgálati szakértők voltak a segítségünkre, akik mai napig is a csapat tagjai. Rejtett kamera, mikrofon, lehallgatás, mindenféle. A Zöld Párt egy dologról híres, a furfangjáról, úgyhogy mi ezt alkalmazni szoktuk. 2009-et írunk, 10 éve, egy olyan ötletük jött a Tomcatéknek, hogy hát legyen egy hírportál. Tehát, hogy legyen, alapítsunk egy hírportált. Komoly célokat fogalmaztunk meg. Nyilván nem az Indexel, az akkori Origóval akartunk versenyezni, de hát egy jelentős piaci alapon működő hírportálban gondolkoztunk, és akkor a Tomcaték egy találkozóra hívtak Budapesten a keleti közelében egy jó nagy sarok épületben, a Mosonyi utca és a Fiumei út sarkán. Ez a Mosonyi utcai épület volt a találkozóknak a helye, ott beszélgettem néhányszor Stekler Ottóval, és ugye ott úgy lett bemutatva, hogy ő az, aki a pénzügyi és patronáló háttérszervezője lesz a hírportálnak magának. Stekler Ottó részéről több alkalommal is, és ez egy nagyon furcsa dolog volt akkor, tehát ez nem volt érthető, olyan ígéretek, most nyilván nem szó szerint idézem, de elhangzottak, hogy gyerekek, nyugodjatok meg, nagyon-nagyon sok pénz lesz itt az elkövetkezendő időszakban, és mindig hozzá lett téve, hogy de nem a hírportálból. Nem tudtuk, mire gondol.
Abszolút nem beszélünk, ez most kinek a helye, az volt a bázisa a hírportálnak, az volt a bázisa a Zöld Pártnak. Számomra teljesen egyértelmű volt, hogy vagy valami nagyon komoly bérlői viszonyban, vagy tulajdoni viszonyban, ez konkrétan a Steckler Ottohoz kötődik. Működött-e ott a Zöld Párt, azt nem tudom, ellenben az iroda az tele volt a Zöld Pártnak a kampányanyagaival, tehát stócokban álltak a Zöld Párttal kapcsolatos szórólapok, újságok. Megnéztem így a régi e-maileket, és bomba gyáros, tehát az még nem is bomba híres volt, tehát az még egy előző blokk közösség, tehát ez a nagy blokk közösségnél már a Seres Máriának, tehát a Seres Mária féle aláírásgyűjtésekre ott toboroztak embereket. Még tavaly kezdeményezett népszavazást azért, hogy a képviselőknek csak is a számlákkal alátámasztott kiadásaik után járhasson költségtérítés. Idén februárra több mint 600 000 aláírás gyűjtött össze. Seres Mária ugye nem zöldpárti színekben, hanem civilként gyűjtötte ugye össze azt a sok 100 000 aláírást, a kettő mégis összefonódott. Fölvetődött az, hogy miből vannak erőforrásaik ilyen kiterjedt és számos politikai tevékenységet finanszírozni és működtetni? Nagyon furcsa volt, viszont én nem foglalkoztam különösebben vele, nyilván próbáltam arra koncentrálni, hogy amennyiben sikerül, akkor ebből a hírportálból azért hozzunk ki valamit, de nagyon szkeptikus voltam, látva azt, hogy semmiféle fejlődés hónapok alatt nincsen, kizárólag elképzelések. Olyan hivatkozások elhangzottak, hogy hát ez már azért a Loginnak már nagyon régi kapcsolata, az Ottó nagyon megbízható, és ő a mi emberünk, és őrá bízhatjuk ezt az egész hírportált. Viszont hát gyakorlatilag, hogyha így van valaki bemutatva, történetesen akkor nem lett volna egzisztenciám, akkor bizony az ember az egész egzisztenciáját egy olyan emberre bízza, akit egyáltalán nem is ismer, ellenben egy relatíve megbízható ember úgy mutatja be, mint a nagyon-nagyon jó és hát relatíve régi barátját, ismerősét. Hónapokkal később ebből a történetből ki is szálltam, nem láttam túl nagy értelmét bárminek is. Két hét alatt 500 aláírás, megkezdődött az aláírásgyűjtés az áprilisi választásokra. A jelölteknek, illetve aktivistáiknak 2 hét alatt 500 aláírást kell gyűjteniük, hogy indulhassanak az áprilisi országgyűlési választáson. Azt a zárt csoporton belül néha hallottam, hogy nehézségek vannak, mert való igaz, 500 aláírást összegyűjteni elég nehéz. Azt mondta a szövetség, hogy ha valaki felakad, vagy nem sikerül neki annyi aláírás és úgy látja, az szóljon, mert akkor majd küldenek segítőket, patronásokat, és ők segítenek azért, hogy ez a 67 jelöltnek mindenkinek meg legyen az 500 érvényes aláírása. Nem volt könnyű az aláírásgyűjtés. Ez, aki kipróbálta, azt tudja, hogy egyáltalán nem volt egyszerű ebben a hangulatban aláírásokért menni a kedves választókhoz. Nagyon apatikusak, nagyon ki vannak ábrándulva mindenből, ami választás, ami politikához köthető. A Mosonyi utcai tárgyalóhelyiségben 10-12 ember az ajánlóíveket masszívan írogatta. Nyilván ezt már utólag tettük össze, hogy hát zajlottak az aláírásoknak a hamisításai, illetve másolásai, illetve olyan régi aláíró íveket láttunk ugye már az asztalokon, ami nem a 2014-es választásokkor kerültek gyakorlatilag oda. Ezt úgy kell elképzelni, hogy mielőtt ugye a kampány ellen indult, tehát ugye az aláírásgyűjtő szakaszban, ott mindig, ahogyan gondolom, futottak be azok az információk, hogy mely területen hanyatlik vagy megy lassabban az aláírásgyűjtésnek a sikeressége, ott abban a pillanatban arra a részre már bele is húztak, és azt a területet egyből elkezdték megerősíteni. Ha az egyik képviselő jelölt, mondjuk teszem azt mondjuk a 14. kerületben, most mondtam valamit, mondjuk a 14. kerületben mondjuk le van maradva az aláírásokkal, akkor az abban a régióban, vagy abban a választókörzetben lévő előzően kitöltött aláírásgyűjtő ívekről másolgatták át azokat a neveket, kvázi beerősítvén azt az adott lemaradt területet. Ön személyesen is másolt ilyesmit? Másolt. Azt mondta, hogy beosztották önöket, tehát akkor ezek szerint a képviselőjelöltektől elvárták azt, hogy menjenek el a pártközpontba, ebbe a lakásba, így van. És ott másolják ezeket az íveket. Úgy. Hát ez szinte utasítás szinten volt. Az volt a lényeg, hogy minél többen legyenek bent jelen, hogy mindenkinek más a kézírása, és ne legyen feltűnő, hogy most egy lapon valaki 2 aláírást is aláírt, vagy 2 jelöltnek az adatait átmásolta erre. Az utolsó napon is, amikor még le kellett adni, akkor még Steckler Ottó maga is írkálta át fel ezeket a lapokat, hogy
hogy meglegyen annyi, mert azt neki be kell vinni. Ugye ő hozta ki a aláíróíveket, és azokat neki vissza is kell vinni. Beszéltünk is egymás között, hogy ezért mi éveket kaphatunk meg, hogy ez mekkora hamisítás. Legyünk mi ebben nagyon nyugodtak, Ottónak megvannak a kapcsolatait, senki nem ütheti meg a bokáját, ő el fog intézni mindent, és ha probléma van, csak ő neki kell szólni. Azt tudom, hogy azokból az adatbázisokból masszívan dolgoztak, amelyet előzőleg az aláírásgyűjtés során Seres Mária felhasznált. Ezt biztosan állítom. És itt az SMS részére írták át az ajánlásokat, vagy az SMS-nek gyűjtött ajánlásokat adták át más pártok számára? Oda-vissza. Oda-vissza. Mint a képviselőjelölt választáson, mint az EP választáson. Így van, ezen mind a kettőn ment az oda-vissza aláírás, másolás. Csapatosan jöttek és hordták el az aláírásgyűjtőket, aztán utána nagyobb pénz cserében visszaadták volna ezeket az aláírógyűjtőket. Nem tudom, hogy ezek a pénzek kifizetésre kerültek, de itt több 10 millió forintról beszélgetünk, tehát ilyen 50-60 millió forintokról beszélgetünk. Csak konkrétan azt tudja mondani, hogy látta azt, hogy az SMS párt ajánló íveit, az pénzért értékesítették a párt Pontosan. aktivistái vagy a párt vezetősége más pártok aktivistái számára? Pontosan. Pontosan erről van szó. Meg tud nevezni olyan pártokat, amelyeknek így ajánlásokat adtak át, vagy esetleg akiktől ajánlásokat kaptak? Haza nem aladó. A Zöld Párt. Láttam fideszes aláíróíveket, tehát a Fidesz által fejlécezett, ugyanúgy, mint az SMS Szövetségnek fejlécezett, amiről másolták átfelé az SMS Szövetségnek például az aláírásokat. Öt konkrétan akkor látod, hogy a fideszes aláíróívekről másoltak át? Persze. Persze. Továbbra is kérdés, hogy hogyan, kin vagy kiken keresztül kerülhettek el a fideszes aláíróívek történetünk szereplőihez. Azt az előző filmünkben már bemutattuk, hogy Szepessy és Seresék megismerkedése 2010-re tehető. Az országgyűlési választások alkalmával bizonyíthatóan közösen kampányoltak akkori formációik, a civil mozgalom, illetve az Összefogás párt színeiben. Ahhoz azonban, hogy a fideszes szára egy lehetséges magyarázatot kapjunk, ahhoz meg kell ismerkednünk Cuslág Jánossal, a börtönbüntetésre ítélt egykori MSZP-s képviselővel, aki 2014-ben több rablópárt számára is besegített a kampányban. Szepessy melletti tevékenykedése elég jól dokumentált, de megfordult az Új Magyarország párt és az Új Dimenzió párt környékén is. Cuslággal szemben megalapozottan vethető fel a gyanú, hogy a Fidesz részére teljesített megrendelést a 14-es választások során. Egy vele szemben folytatott büntető eljárásban került elő az a lehallgatási jegyzőkönyv, amelyben egy 2018. januári, az országgyűlési választások előtt lezajlott telefonbeszélgetésének leírata olvasható. Cuslág itt Üstökös néven szerepel. Telefonpartnere megkérdezi tőle: "Te János, szerinted várható még akármi fölülről?" Utalva ezzel a kampányra és az esetleges szerepvállalásuk időszerűségére. Erre Cuslág úgy felel: "Megmondom őszintén, nekem van kapcsolatom, de egyelőre nincs válasz. Én ráírtam a 4 évvel ezelőtti kapcsolatomra, aki a Rogán ügyvédje, nem válaszolt." A jegyzőkönyv hitelességének igazolása miatt Hatházi Ákos független országgyűlési képviselő a Bács-Kiskun megyei rendőrfőkapitányságon büntető feljelentést kezdeményezett a választás rendje elleni bűncselekmény gyanúja miatt. A rendőrség a feljelentést elutasította, de válaszában nem pusztán igazolta az okirat létezését és annak valódiságát, hanem elismerte annak legsúlyosabb állítását is. A lehallgatottak, vagyis Cuslág és társa a beszélgetés során valóban arról értekezett 2018-ban, hogy nincs útmutatás felülről. Nem értik, miért nem foglalkoznak velük, mert szerintük kell instrukció a választási bizottságba, 4 éve is kellett. Hogy konkrétan Cuslág lehetette az összekötő a Fidesz és a rablópártok között, azt bizonyosan nem tudjuk. Ettől még megalapozott a gyanú, hogy a Steckler-Seres duóhoz kötődő pártok ajánlóíveire már 2014-ben is másolással került az aláírások jelentékeny része. Ennek megszervezésében és lebonyolításában Tóth Kata, a Seres-Steckler házaspár strómanja vállalt meghatározó szerepet. Tóth Katának az ajánlóívek másolásában volt-e bármilyen szerepe? Persze. Persze. Tehát ő saját maga is másolt elég vastagon. És organizálta ezt, tehát szervezte ezeknek az embereknek a munkáját? Hogyne, persze. Ő egy irodán belüli főkapcsolattartó volt, tehát ő volt az, akinél összefutottak a szálak egyébként.
ők nagy összeget kaptak a SMS párt indulásakor. És ezt meg is kérdeztem a Katától, hogy mit tud erről. Azt mondta, hogy azt a pénzt fillére elszámolták, ő tudja, mert könyvelt számukra. Utólag azt mondta, hogy csak egy belső könyvelés volt, de ő könyvelője volt ennek a pártnak. Tóth Kata több választáson is indult a Seres-Tekler rablópártok színeiben, illetve ő maga strómanként többször feltűnt, majd eltűnt a házaspárt cégeiben, szervezeteiben. Családi vonalon legalább további egy rablópárthoz volt köze a 2018-as választások során. Testvére, az éhségmenetekkel feltűnést keltett Tóth Imre 2018-ban az Iránytű nevű rablópárt képviseletében próbált mandátumot szerezni, bár neki nem sikerült végül nyilvántartásba vetetnie saját magát, de a párt 39 jelölttel listát tudott állítani, így kampánytámogatásra is jogosulttá vált. Tóth Kata ismert alakja a budapesti ellenzéki köröknek. Számos demonstráción, jótékonysági rendezvényen, karitatív kezdeményezésben vállalt szerepet, ismertsége ezekben a körökben kiterjedt. Ismerősei közül többekben éppen ezért keltett nagy megdöbbenést, hogy a jószolgálati tevékenységére különösen büszke Tóth a halálbüntetés visszaállításával kampányoló pártnak lett a képviselőjelöltje 2018-ban. Bűnözők mindig léteztek a történelemben. Lehet, hogy a környezetük tette őket azzá, vagy más külső körülmény miatt követték el tettüket, egy biztos. Aki kiolt egy másik életet, bűnhődnie kell. Ha az ítélet halál, a bűnösnek könyörtelenül szembe kell néznie saját végzetével. Nyilván olvasta azt, hogy milyen vádak és hírek érik a Seresvárhelyi Szövetségesei Pártot, ismerte ezt az egész történetet. Miért vágott bele a Rend és Elszámoltatás Párt színében újra a választásoknak? Azért, mert tudom, hogy nem igazak ezek a vádak. Na most akkor, ha nem igazak, mit érdekel engem, hogy mit mondanak? De Kata az előbb elmondta, hogy nem ért egyet a halálbüntetés visszaállításának a kérdésével. De csak ebben az egész történetben csak a halálbüntetés visszaállításával nem értek egyet. De annak a pártnak ez volt az egyetlen kampány követelése. Nem gondolnám. Nem kellett ezt leírkálni az összes kampányt, vagy a terveket, mert arról volt szó, hogy a legerősebbel kell jönni, mert ha 35 féle történetet felsorolunk, akkor nem marad meg az emberekben semmi. Ezért volt az, hogy talán a legerősebb, ami mindenkit foglalkoztat, pro vagy kontra, az a halálbüntetés. Ezért indult el ezzel. A Katától tudom, hogy a szervezésért és az indulásért mennyi pénzt kapott. Mondhatom? 3 millió forintot. Mától gyűjthetik az aláírásokat az áprilisi választáson induló képviselőjelöltek. Március 5-ig 500 támogatást kell szerezniük. 2018. februárjában az egyik párt részére aláírásokat gyűjtöttem, és azt elmondtam a Katának is, és akkor a Kata megkért arra, hogy másoljam le ezeket az aláírásokat, mert hogy neki erre szüksége volna. Ő megorrolt azért, mert én ezt nem akartam teljesíteni, én pedig megorroltam azért, mert ilyesmit kért tőlem. Az aláírás leadási határidejének napján a Mosonyiba megkerestem Katát, előre meg volt beszélve, és akkor láttam, hogy másolnak, vadul másolják az aláírásokat. Ő is másolt, és én is beálltam másolni. Ez volt az utolsó nap, és én ezt viccnek tartottam. Ezeket a listákat személyesen hozták oda az emberek, vagy kompjúteren érkeztek. De most én ott másolgattam 1-2 órát, aláírni nem írtam alá semmit, tehát én csak az adatok részig másoltam, név, lakcím, személyszám, de alá nem írtam semmit. Az közökirakta a hamisítás, azért ezzel tisztában voltam. Ahogy ott másolgattam, egyszer csak fölnéztem, és megjelent a Stekler Otto. Íveket vitt el, ívekért jött, és a Kata is ívekkel kellett, hogy menjen időre bizonyos személyhez, és a saját íveit is időben leadni. Számodra tiszta volt, hogy ezek az évek a Rend és Elszámoltatás Párt évei? Igen, azt hiszem, hogy igen. De ott volt még más pártnak a neve is, szóval... Közös nevező?
Én úgy emlékszem, igen, de nem vagyok benne biztos. Nézzük, nagyon-nagyon ügyesen csinálták. Az Ottónak sehol nem szerepel a neve. Ő csak jött az ívekkel. Én elmondom, hogy igen, láttam, vitt el az íveket. És az bűncselekmény, fölemelni X mennyiségű ívet és elsétálni vele. Ő nagyon-nagyon jól szervezte ezt. A budapesti rendőrfőkapitányság tájékoztatása szerint a 2018-as választásokkal összefüggésben jelölt állítással kapcsolatos csalás vagy egyéb visszaélés okán összesen 6 eljárás van folyamatban. Ezek az ügyek jelenleg nem jutottak el még a vádemelésig, az eljárás alá vont személyek beazonosítása így nem lehetséges. Kata elmondta, hogy beidézték a rendőrségre ez ügyben többször, 2-szer vagy 3-szor. Elé tolták az íveket, hogy kérem szépen itt van az ön nevén, hiszen a Kata pártja nevén futott, hogy ez ki. Akkor azt mondta, hogy figyelj, azt mondtam, hogy az Zoli volt. Jó, hát akkor kérik a Molnár Zoltánnak az elérhetőségét, és mondta, hogy hát megadom, de hát meghalt. Itt arról volt szó, hogy rólam és a hajléktalanjaimról fogunk beszélgetni, még egyszer elmondom, erről volt szó. Ehhez képest nem erről beszélgettünk, úgyhogy... Hajléktalanjaim, tehát ilyen birtokos szerkezettel? Hát igen, tulajdonképpen laktam együtt néhány hajléktalannal, addig, amíg felépítettem őket, és most már állnak a saját lábukon. 100-hoz közelít az idei tél halottainak a száma. Extrém hideg és riasztások szinte az egész országban. Az egész tél leghidegebb napjai állnak előttünk. Volt egy őrült hideg tél, akkor az egész ország Budapest összefogott, és az aluljáróban levőknek rengetegen segítettek, és a katáik nagyon intenzíven jártak le a keleti aluljáróba. Akkor szorosabb kapcsolatba került ott egy bizonyos hajléktalan körrel, nem tudom hányan lehettek, 80-10. Ebből később egy olyan barátság alakult ki a hajléktalanokkal, hogy a megbízhatóbbak közül nagyon hideg napon Kata a saját lakásába, ide a Mosonyiba befogadott talán 3-4 hajléktalant is. 2015-ben a menekültválság idején is 10 emberen felül fogadott be a lakásába, és segített, és etetett embereket. Tehát ő valóban karitatív volt, és befogadta ezeket a hajléktalanokat is. Amikor kitavaszodott a legtöbben, vagy megenyhült az idő, a legtöbben elmentek a Kata lakásából, 2 vagy 3 ember kivételével, akik tartósan ott maradtak, ebből az egyik az Zoli volt. Egy Robi nevű hajléktalan is, és még egy Janika is. A legkülönbözőbb módon segítette Kata őket, természetesen ruhákkal ellátta, élelemmel ellátta őket, praktikusan ott laktak, és a Kata tartotta el őket. Aki ért egy kicsit hozzá, az megrémült, hogy ennek súlyos ára lehet, vagy következménye lehet, hiszen nem azzal van a baj, hogy segített, hanem azzal, hogy egyedül vitte ezt a munkát, és azért krónikus alkoholbeteg gyógyítása az nem egy egyszemélyes feladat. Amíg ott a Kata ellátja, addig lakik ott a Zoli, a Robi, hogyha isznak, akkor mehetnek vissza az utcára, de hát ez nem egy módja az alkoholbetegek gyógyításának. Ez volt 2017-ben, akkor 2018-ig nyúlt ez a dolog, egy teljes évig. Március elején volt a másolás, a leadás határideje, akkor még ott volt a Zoli. Ezután valamikor Kata elmondása szerint a Zoli kiment valamelyik barátjával, talán a Robival, valamit intézni, és részegen jött vissza. Olyan állapotban, hogy a Kata kirakta őt az utcára. Május végén, 20-a környékén kapott a Kata a Zoliék szüleitől, Zoli édesanyjától egy telefont. Zolit holtan találták hetekkel korábban a Magdolna utcai villamos megállóban. Röviddel miután a Kata kirúgta a Zolit, néhány héttel később a Zoli meghalt. Amikor kikerült a Katától, szétitta magát abban az utolsó pár hétben, élni sem akart, akkor már végképp célja sem volt semmi. Mi? Tehát gyakorlatilag azután, hogy a Kata kitette a Mosonyiból, igen? Tőle 50 méterre a híd alatt élt az Zoltán.
Igen, aztán onnan eltűnt, szóval nem tudott róla a Kata semmit. Kerestük a rendőrséget is, hogy közelebbi információkat kaphassunk Molnár Zoltán halálával kapcsolatban. A rendőrségi tájékoztatás megerősítette, hogy folyik egy nyomozás az 5. kerületi rendőrkapitányság rendkívüli haláleseti osztályán Molnár Zoltán 2018-as halálával kapcsolatban közigazgatási eljárás keretében, de erről bővebb tájékoztatással nem szolgálhatnak. Az általunk megkeresett rendőrségi szakértők egyöntetűen értetlenül álltak azelőtt, hogy közigazgatási eljárás keretében, ha a gyilkosságot ki lehet zárni, miért nem sikerül közel 3 év alatt sem lezárni az ügyet. Úgy beszéltünk róla, hogy szerencsétlen Zoli, hogy sokszorosan visszaadta az életével ezt, amit a Kata az 1 év alatt neki segített, támogatta. A halálával úgy hálálta meg a Katának azt az 1 évet, hogy rákenhette az aláírásokat, mert hiszen vele mosakodott ki, elmondása szerint. Molnár Zoltán egymaga megszervezte a Mosonyi utcában a X pártnak, vagy Y pártnak, vagy több pártnak a gyűjtését, aláírás gyűjtését. Erre az Zoli képtelen volt. Ennek az egész rendőrségügynek a kezelésében Tóth Kata magára volt hagyva, vagy segítették őt valamilyen módon Steckler Ottóék? Magára volt hagyva, tudtommal. Tehát old meg, Stinzauer volt, nagyon mérges volt a Kata. Ő erre nem számított. Nem számított, hogy rendőrségi ügy lesz belőle. Ezek nem olyan emberek voltak, akik törődtek volna a másokkal, ameddig az érdekük kívánta. Kata az nagyon jól használható volt erre.